Na szevasztok, én Kristóf vagyok, és ez itt a Kérdezz-felelek 5. része. Igen, de most egyedül vagyok. Most így lehet, hogy jobb lenne. Na hát akkor kezdjük is el. Ki a kedvenc tanárod? Nem tudom. Szerintem Noémi néni. Azért, mert ő kedves, mert mindig megengedi, hogy gépezzünk infórám. Mi a kedvenc női neved? Hát... Nem tudom, az igazából úgy... Nem, nincs kedvenc női nevem szerintem nincs. Nincs hát. Kutyafajtám, melyik a kedvenc kutyafajtám? Német juhász, rottweiler, sárpely. Mit vettél utoljára a Mamutba? Tabletet, az Asus tabletet, amivel ugye volt a Krisike király channelem, csak ugye az megszűnt, mivel hengye vagy valaki betörte. Bocs, csak az ment a levél volt ott a pohárba. Na szóval, csókoloztál már, és ha igen, kivel? Igen, csókoloztam, de azt, hogy kivel, azt nem mondom meg. Hogy miért? Azt nem mondom meg, mert a szar volt. Mindegy, a csók vele. Milyen lányok jönnek be? Hát olyan testalkatú, mint én. Meg hát... Szép lányok kellenek. Takarodj már, bazd meg. Most... Jó, semmi, bocs. Azok, nem tudom mik azok, mindegy, azok nem az enyémek, ez nem az én szobám, ez anyám szobája. Szóval, következő, mikor csinálsz, mire használják a nők videót? Nem tudom, lehet, hogy lesz, lehet, hogy nem. Szerinted miért kővel veri Attila bácsi az asztalt? Ja igen, nálunk természetórán kővel veri az asztalt a tanárunk. Miért, azt nem tudom. Mondd el a top 3 szerelmedet. Videóba. Komolyan most mindenki előtt biztos, hogy nem. Hány órát szoktál naponta internetezni? Telefon, tablet, STB. Hát olyan 2-3 órát. Mit csinálsz nyáron? Sok mindent, balhét meg ilyeneket. Mit gondolsz az ilyen Tereza Figáldós üzenetekről? Az, hogy egy nagy fasság. Ki az FB-d? Hát Szántó Dominikot mondanám. Meg Csabát. Mikor van a szülinapod? 2003. július 5. Akkor születtem, tehát július 5. Melyik mi van, várjátok, már nem tudom elolvasni. Melyik tanár gyűlölöm a legjobban? Hú, nem tudom. Nem mondok semmit. Melyik tanárt kedveled a legjobban? Noémi nénit mondanám. Kit húznál vissza a szakadékból, aki téged szeret, de te nem szereted? Hát olyan nincsen. Aki téged utál, de te szereted, olyan sincsen. Ja, kb. Hát ilyenek már ezek nem csinált. Ez a videó most ennyi lett volna. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek fel, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Szevasztok!